ZTE is the listed company of the telecommunication provider in China. A ZTE egy kínai telekommunikációs cég, tőzsdén is bevezetve. Our headquarters is based in Shenzhen, and we listed in Hong Kong and in Shenzhen Stock Exchange Market. A központja Shenzhen városában van Dél-Kínában, és a shenzheni, illetve a hongkongi tőzsdén is jelen vannak a részvényei. Yeah, let's go some figures. For ZTE, in the past 30 years, we got very fast growth. Last year, in 2011, our revenue is 13.7 billion US dollar. Az elmúlt években a ZTE nagyon nagy tempóban növekedett. A tavalyi évben a bevétele 28,6%-kal növekedett egészen több mint 13 milliárd dollárra. Yeah, ZTE right now we are the top 5 telecommunication provider globally. A globális legnagyobb 5 telekommunikációs cég között vannak. Last year we got 28% growth on the revenue, and we are the number one on the growth rate. A tavalyi évben 29%-os növekedést produkáltak, ami az iparágban a legmagasabb növekedés volt. Just because we are the listed company, so for ZTE our stock is very stable and is very high value in the stock exchange market. You can see the picture. Itt a grafikonon látható a ZTE részvények a hongkongi, illetve a shenzheni tőzsdén. Látható, hogy stabil, illetve növekvő értékűek a részvények. For ZTE, every year we put 10% of the revenue to the research and development, and in 2011, ZTE we are the number one in globally for the patents application globally. A ZTE bevételének 10%-át kutatásfejlesztésre költi, és 2011-ben a szabadalom kérvényeket tekintve az első helyen állt a világon. Right now globally we have 15 R&D centers. Világszerte jelenleg 15 kutatásfejlesztési központjuk van. We can see that most of them in China, and in Europe we have two. One is in Sweden, Stockholm, and another one is in France. Látható, hogy a legtöbb ezek közül Kínában van. Európában 2 található, Svédországban és Franciaországban. Right now for ZTE globally we have more than like 70,000 employees. Világszerte összesen közel 70 000-en dolgoznak a ZTE-nél. We have more than 107 offices in the world. 107 irodát működtetnek a világon. Yeah, we have like 10,000 after sales colleagues to provide service for the customer. És a vevőszolgálatra pedig mintegy 10 000 fő áll rendelkezésre. From this picture we can see that at ZTE till today we have cooperated with most of the big telecom operator in the world. Ezen az ábrán látható, hogy az ZTE együttműködik világszerte a legnagyobb telekom szolgáltató cégekkel. For example, in Europe, the partner or customers include like British Telecom, like Dutch Telecom, Vodafone, Telenor, and KPN, all their operators. Például Európában a partnereik közé tartozik a British Telecom, a Deutsche Telekom, Vodafone és egyéb ismert társaságok. For ZTE, in this telecom industry, ZTE, I think we have the most complete product portfolio. Teljesen komplett termékvonalat tudnak nyújtani a partnereiknek. We can provide end-to-end solution, includes like mobile phones, mobile USB stick for internet, and we also provide the fixed line like access network and for the mobile switches. Mind
wireless, mind pedig vonalas szolgáltatásokat nyújtanak, mobiltelefonok, mobil internetes stickek, illetve switchek, routereket is gyártanak. Yeah. In one word, in the telecom industry, except the satellite, almost everything we can provide. Tehát azt mondható, hogy a szatellit kivételével szinte minden területen tudnak szolgáltatni. For ZTE Hungary, that we also have some figures to share with you. Itt látható néhány szám az ZTE magyarországi leányvállalatáról. We established the company, the rep office in 2005. 2005-ben alakult meg a képviseleti iroda. In the past like 7 years, we get very fast growing. You can see that here right now we have 120 employees in Hungary. Az elmúlt 7 évben dinamikusan növekedtek, ma már 120 alkalmazottjuk van. More than 55% are like our local colleagues. Ezek közül több mint 55%-a magyar. For ZTE, our business in Hungary, that we have started the cooperation with like Magyar Telekom, Telenor, Vodafone, and Intel and Digi. Magyarországon partnereik közé tartozik a Telenor, Magyar Telekom, Invitel és a Digi is. Yes, our business, our revenue in Hungary, we also get a very fast growth. We can see that from like 2007 is around like 5 million euro. Till last year, we get 60 million euro. A magyarországi bevételeik is elég nagy növekedést mutatnak, mint az ábrán is látható, 2007-es 5 milliótól 2011-re már 60 millió euróra növekedett. Especially in 2010, that we established a contract with Telenor for the whole mobile network modernization. 2010-ben kötöttek a Telenorral a teljes mobil hálózat felújítására, modernizációjára egy szerződést, ez produkálta 2010-es rendkívül nagy megugrást. Yeah, the contract value is around 200 million euro. Ez több mint 200 millió eurós szerződés volt 5 évre. Because most of ZTE you cannot see right now, and we are not so well known because we are previously focused on the like operator side, and we also started to do some like terminal business for the end users. Először a telekom szolgáltatók számára gyártottak, és most pedig a végfelhasználók számára is készítenek termékeket, mint a képen látható. The picture shows that we have delivered a lot of like products to Telenor and Vodafone, also T-Mobile. Telenornak, Vodafonnak és a T-Mobilnak is gyártanak készülékeket. This is under the operator's like brand name. Under the operator's brand name. Tehát a szolgáltató márka neve alatt árulják ezeket a készülékeket, de ők gyártják. We also started to sell just the ZTE branded products. For example, ZTE Blade and Skate we already launched in Hungary. Ezen kívül elkezdték a saját márkás termékeknek az árusítását, és ezek ezen a képen látható. Yeah, last year in 2011 we sold out around 200,000 pieces of mobile phones in Hungary. Magyarországon 200,000. 200 000 mobiltelefont adtak el. Besides this kind of besides this kind of current business, ZTE, as Mr. Wang Hongliang introduced, that we also have a very long-term like planning for the investment in Hungary. A bemutatott szolgáltatásokon kívül, mint már Wang Hongliang úr is említette, az ZTE-nek hosszú távú tervei vannak Magyarországon. So from this year, 2012 to in the coming 3 years, ZTE will invest 10 million euro in Hungary to set up the ZTE European Network Operating Center. 10 millió eurót szeretnének investálni 2012-14 között az Európai Network felügyeleti központnak a létrehozására. Yeah. For this, like we call the NOC, Network Operating Center, will be used for the whole Europe region to provide the after sales like operation, this kind of service to other countries.
Ez a központ egész Európának fog a mobil szolgáltatók felé egy üzemeltetési szolgáltatásokat nyújtani. Köszönöm szépen. Just like monitoring and the surveillance about the other network, like operating alarms, this kind of stops to do this job. Tehát a hálózatok felügyeletét fogja hiba elhárítást. Yeah, we are planning to like recruit 100 to 120 employees. Ebbe a központba 100-120 alkalmazottat szeretnének majd felvenni. Actually, right now we are very busy on the recruitment. We already like published the advertisement on the website like monster.hu, and here, if any of you are interested for this cooperation, for this business with us, we are welcome to do some activity with you. Ez már meg is kezdték az alkalmazottak keresését, a monster.hu-n is raktak föl álláshirdetéseket, illetve hogyha önök között van olyan, akit érdekelne egy ilyen lehetőség, akkor nagyon szívesen látják őt. For me personally, I have come to Hungary for 6 years, so I have some personal experience to share with everyone. Már 16 éve Magyarországon van, úgyhogy elég sok személyes tapasztalattal is rendelkezik. I think that for here today ZTE, we can got this kind of success in Hungary, that we have some, first we have very strong local team and the local talents. So ZTE, we are very keen to localize to a Hungarian company. Tehát erősen támaszkodnak a helyi munkaerőre és a helyi tehetségekre, tehát Magyarországra szeretnék lokalizálni az itteni irodát. Yeah, right now we are exactly the Hungarian company, and as I mentioned, we have 55% is a Hungarian employee. So our target is 70 till the end of this year. Mint már említette, 55%-uk a munkatársaiknak magyar, ezt 70%-ra szeretnék emelni. And I think second one that for ZTE we always like focus on the customer oriented and the service oriented company. A vevőkre, illetve a szolgáltatásra fókuszálnak elsősorban. Yeah, I think third like factor of success is that we always provide a very like price competitive and with very high quality products. A sikerükhöz hozzájárul, hogy versenyképes árakon és jó szolgáltatásokat adnak. For the first one, that for ZTE Corporation, I mean our group company, from the beginning we have very long-term like planning to do the business in Hungary. So we never give up, even we have had a lot of difficulties. Sok problémájuk volt már Magyarországon, de nem adják föl, határozottan hosszú távú terveik vannak itt. Yeah. And for some other, for example, I think that I really like Hungary and like our colleagues, Hungarian people. So I think the Hungarians, they can work and they also need like motivation, like continuously. Nagyon szereti a magyarokat, és szeret magyarokkal együtt dolgozni. Véleménye szerint a magyarok tudnak dolgozni, de folyamatosan motivációra van szükségük. And for Hungarian people, I think that you are very open for the Chinese, for this culture and this food and the Chinese people. Magyarok nagyon nyitottak a kínai kultúra, kínai ételek és a kínai emberek iránt. Yeah, and I think that for others, like you have very strict like regulations because you are the European country, and the operation cost in Hungary is relatively a little high. Tapasztalata szerint elég erős szabályozások vannak Magyarországon, mint általában Európában, és ezt be is kell tartani, tehát be is tartatják. But for this course, if we compare to other European countries, I think Hungary is the best location. That's the reason ZTE select here as the NORC center to do the investment here. Viszont Magyarország a legjobb hely ennek az említett centrumnak a létrehozására véleménye szerint. Yeah. I think this picture is just from my office. I take a photo just because we are at the info park, our office, and think that from my point of view, Hungary is a very good place for the business. Ez egy fénykép az irodája ablakából, mint látható az infoparkban vannak. Ebből is látható, hogy Magyarország egy nagyon jó hely, mind az üzlet, mind pedig az élet itt élni. Usually in China, we always have like this kind of feng shui philosophy about the location. So
the business is always like connected with the location. So ZTE we select on the bank of the Danube River. Kínában nagyon fontos egy hely kiválasztásában a Feng Shui, és a ZTE irodája a Duna partján van, tehát ez egy Feng Shui szempontjából is nagyon jó hely. I believe that I think actually usually we had a lot of like internal connections with Chinese companies, so we also share a lot of experience with them. Sok tapasztalatot osztanak meg a helyi vállalkozásokkal, helyi vállalatokkal. Generally, we like this country and we are very comfortable to stay here. Nagyon szeretik ezt az országot és szeretnek itt lenni. Thanks for your time and finally just for ZTE we are very open for the local partners for the cooperation. So if you have some good like business like proposals, we can very open to have further discussion after the meeting. Köszönöm a figyelmüket, és a ZTE nyitott a magyar cégek felé, tehát aki együttműködést szeretne kezdeményezni velük, nagyon szívesen várják a kapcsolatokat. Köszönöm szépen!